A migráns helyzetről tartott sajtótájékoztatót Kovács Sándor országgyűlési képviselő, melyen egyértelműen cáfolta, hogy a Mátészalka és Ópályi között lévő katonai objektumban menekülttábort alakítanának ki. A migráns hullám nem csak Európai Uniós ügy, világszintű globális probléma, melynek megoldására a nagyhatalmak összefogása szükséges, hangzott el Kovács Sándor országgyűlési képviselő sajtótájékoztatóján. Magyarországnak meg kell védenie saját és az Európai Unió határait. Ennek érdekében a kormány kibővítette a bíróságok illetékességét, hogy minél gyorsabban dönthessenek a határunkat illegálisan átlépők sorsáról. Fontos azonban különbséget tenni a menekültek és a bevándorlók között. Menekült az, akit valami miatt üldöz, valamilyen polgárháború miatt őt veszélyben érzi a saját életét. Ezek a menekültek valóban jogosultak az ENSZ alapokmányba, az Európai Uniónak a humanitárius és Magyarország által is aláírt olyan nemzetközi és magyar jogszabályok által segítésre, humanitárius, emberiességi segítésre, amelyben őket védeni kell. Egyébként itt megjegyzem, hogy az nagyon szűk törvény értelmezés szerint ők már eljöttek abból az országból, amikor Törökországban voltak, Görögországban voltak, Albániában, Macedóniában és Szerbiában. Ezek már biztonságos úgynevezett harmadik országok, tehát már az ő életüket nem veszélyeztetik, de az Európai Unió azt gondolom, hogy mégiscsak menekültnek tekinti őket. Sajnos a nagyon erős, gazdag, illetve nagyon gazdag, de gyenge Európa és ezeknek a vezetői olyan felelőtlen nyilatkozatokat tettek, hogy elindultak Szíriából is, és elindultak más országokból is gazdasági bevándorlók, akik itt a bevándorlókat akarom hangsúlyozni, amíg a menekültekkel szemben, akik csak és kizárólag gazdasági érdekből, gazdasági előnyökből indultak el. A korábban felrebbent hírekkel ellentétben Kovács Sándor hangsúlyozta, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megye lakosainak nem kell félnie. A Mátészalka és Ópályi között lévő katonai objektum nem alakul át menekülttáborrá, sőt szóba sem jött, hogy a megyében befogadó állomást alakítanának ki. Sem Ópályiban, sem Szabolcs-Szatmár-Beregben, Magyarországon sem akarnak több helyiséget kialakítani. Azt gondoljuk, hogy a meglévő szálláshelyek ugye a jogszabály alapján, hogyha jelentkeznek bevándorlási kérelemmel, akkor azokat el kell helyezni. Elhelyező a magyar állam, erre rendelkezésre áll a tranzitzóna, illetve olyan bevándorlókat ellátó táborok, menekült táborok, amelyek tudják kezelni ezt, és innen az elbírálás után szállítják őket tovább Ausztriába, Németországba, hova menni akarnak. Kategórikusan ki tudom jelenteni újra, hogy sem Szabolcs-Szatmár-Beregben, sem Ópályiban nem lesz menekülttábor. A migráns hullám az országnak eddig 30 milliárd forintjába került. Az Európai Unió a kért 8 millió eurós támogatás felét szavazta meg számunkra.